Egyébként régen én is keménykedtem, csak akkor még hát 8 éves voltam, és western hős szerettem volna lenni. És én felnéztem a western hősökre, mert azok mindig izzadtak a halántékukon, nekem meg ez sosem jött össze, olyan száraz a fejem, mint egy elefántnak. De aztán nagyapám vett nekem egy műbőr serif kalapos, stílusosan még a 80-as években vörös csillaggal a közepén. És hogy üldögéltem kint a műbőr kalapban, egyszer csak a tűző nap kipálasztott a fejemből egy veríték cseppet. Ó, Istenem, köszönöm, megcsináltam. Innentől kezdve elkezdtem átalakulni western hőssé. Először is ólában jártam mindenhova. Hát, ha lesz egy ló, amelyik alám szalad. Reket hangon beszélgettem mindenkivel, és hogyha lehetett, háttal álltam, hogy meg kelljen fordulni. És mindig úgy néztem, mintha veszettül fújna a szél. Ezzel még nem volt semmi gond. A gond azzal volt, hogy átjött a szomszéd néni szólni anyáméknak, hogy csináljanak már gyerekkel valamit, mert reggeltől estig őt nézi. Ugyanis a szomszéd néninek hosszú ősz haja volt, és én egyértelműen a Navahók törzsfőnökét láttam benne. Egész nap azon gondolkodtam, hogy hogyan fogom megölni. Kis idő múlva csatlakozott hozzám az öcsém is, aki viszont gondterhelt férfi szeretett volna lenni. Ő ezt úgy képzelt el, hogy egy gondterhelt férfinek ráncos a homloka. Na most 6 évesen csak úgy lehet ráncos a homlokot, hogyha felhúzod így a szemöldöködet. És nagy állat is szeretett volna magának, úgyhogy teljesen beleillett a kis debil a képbe, kapott kis kalapot, kis pisztolyt, és már két groteszk ős sétált kéden fogva a kertbe. Akárhányszor jöttek hozzánk vendégek, egyből inzultáltuk őket, már léptem is ki a bokorból. Hello, hello, fiatal úr! Nem félsz, hogy Lukas lesz a bőred? Anyám persze rohant oda, hogy megmentse a helyzetet. Jaj, elnézést a Dani csak western ősöt. Hé, anya, maradj ki ebből, jó? A félkegyelmi majd megvédi magát. És még az sem hozott ki minket a keménykedésből, hogy nem tudtuk kimondani az R betűt. Pedig az azért nagyon hülyén hangzik, hogy... Hölcskös! Tele a tája a jevoly vejednek!